Sziasztok, srácok! Itt én Anasztázia vagyok, és ez lett az új karakterem. Ő ugye volt már az egyik videóban, az LPS szakeményben. Szóval most rajzolni fogunk. Szóval el is megyek. Sziasztok, srácok! Ha miután készen vagyok, LPS formában tudunk majd találkozni. Sziasztok! Szóval, sziasztok, itt egy ember Anasztázia igazi kezekkel. Igen, és most nem más tartja nekem a telefonomat, mert mindig valahogy kell tartanom. És van egy tartom, halljátok a hangját, remélem. És csak egy rövid rajzbemutatszót szeretnék nektek csinálni. Szóval hát szeretném bemutatni, ahogy rajzolok, mondjuk eléggé várható volt, hogy majd egyszer ezt is be fogom mutatni. Mert én igazából amúgy minden vegyes csatorna vagyok. Csak nem akarom odaírni, mert amúgy minek. Tudjátok. Szóval lesznek gameplay videók is, Minecraft az nem tudom, hogy lesz-e, de azt is tévéről fogom persze, mert nem tudom, csak úgy nyilvánosan nem tudom. És egyébként úgy kell elképzeljétek, hogy nem tudom, hogy hogyan kell tévén így beállítani, mondjuk lehet, hogy ez így rossz lesz, mindegy. Várjál, már. Because I'm happy I belong, if you feel happy, this is my first. Bocs, kacok, csak így egy kicsit nehéz így megcsinálni. Ja, szóval hát, ja, igen. Jó, és nem tudom, hogy így a kezeim mennyire jók, nem is igazából annyira nem is érdekel, de mindegy. Kicsit jobban lássátok, felemelem nektek. Kicsit lejjebb kéne tenni, hogy lássátok meg közelebb. Így jó. Szóval itt van ugye, amit rajzolunk, és eléggé furcsa. Egyébként ez a háttérképről az egyik lány, ami bal oldalon van, akar lenni, csak elég hülyén néz ki ebben a sapkában, de mindegy. Mindegy. És ez eléggé furcsa, de mint látjátok, így néz ki, hát nagyon rossz. Szerintetek legyen rajta a sapka, vagy nem? Írjátok meg kommentbe, hogyha le van tiltva, akkor... hát valamelyik shorts videóm alá írjátok meg, amelyiken nincsen letiltva a komment. De remélem, hogy nem látszottam mondjuk. Bocs. Csak egy kicsit vagyok rögő. Ugyebár ma volt iskola, nekem jó volt. Írjátok meg, hogy mindig csak akkor, hogyha nincs ott tiltva a komment, hogy nektek jó volt az iskola, élveztétek el ezt az első napot, kb. Nálunk visszajött az, aki első osztályba tanított minket. Erika. Mindegy, azt sapkát kicsikét, mindegy. Mert remélhetőleg nem lesz a videóban csúnya a beszéd. Ha már itt tartunk. Még itt vagyok, nem mentem el.
még az univerzumban létezem, értitek, skacok, még létezem. Mindegy, addig, most már tényleg sziasztok. Várjatok, skacok. És szóval így már jobb, vagy mindig. Olyan pici ez az RPS, hogy nem mindegy. Na, most már tényleg sziasztok. Még nem tud megállni a lábán, szóval egy kis ASMR, hogy tudjátok, hogy elmegy. Most tényleg elmegy. Nem tudom már, hogy nézett ki szája meg az ilyenek, mert nem képre rajzolom. Azért előre is bocs. Egyébként, meg azért is, hogy sokáig nem voltak annyira videók, amikor még már nyár volt, és majdnem volt az iskola, mert elmentünk nyaralni, aztán halljátok. Csak 3 nap volt Horvátba, konkrétan. És hogyha van valaki horvát, és nézi ezt a videót, és nyilvánvalóan nem tudja, komment! Hogyha még mindig le van tiltva a komment, akkor wow. Várjatok. Ez hogy került ide? Na. Várjatok. Nem tudom, hogy sem. Ez hogy került ide? Ezt én dobtam be. Látszódott is. Szóval ott tartottunk, hogy mindegy, ezt amúgy már elkezdtem előtte, tudom, csak hát és még lesz LPS kemény, ne higgyétek azt, hogy nem lesz. És úgy leszögezném veletek. Csak ritkán már eléggé. Meg kell írni, hogy mit mondjanak, mi legyen szöveg, még be kell gyakorolni, szóval mert ez elég sok idő lesz. Hát mondjuk legyen egy ilyen halálfeje. Pulcsián, és akkor már tényleg ilyen nagyon én stílusú lesz. Így jobban az én stílusom amúgy. Hogy skacok, hogy elirányítottalak titeket, lábammal irányítottalak amúgy el titeket. És az anyámnál videózok, azt elég nehézkes. Pont nem a lábamat beleizélni. Bocs, skacok! Ez eléggé... Ez eléggé váratlan volt, hogy befogok ide. Fingálj! Nem érdekel. És kb. Ennyi is lett volna a videónk, viszont előtte még gyorsan mindjárt visszajövök. Szóval hát igen, ez a videó is csak ennyi lett volna. Igen, itt van, amit rajzoltunk, megmutatom még egyszer. És hát ennyi, majd szeretnék tőletek rajzokat kapni. Vagy csak megjelöltek a videóban. Ezt úgy kell, hogy tudjátok, van az a kukac, mint a Gmail vagy iCloud.com-nál írod, azt odaírod, és a kommentben is meg tudsz úgy jelölni engem. Meg hogyha rákattintasz ott, hogyha írtam oda valamit, akkor rákattintasz, és tudsz nekem válaszolni, hogyha már más is válaszolt rá. Szóval szeretnék
rajzokat. Ha tudjátok, hogy értem. Erről a karakterről, sokáig így fogok nektek adni, nem olyan sokáig, de így. Az ujjamat is privátban megnézhetitek, mondjuk azt nem kell lerajzolni haza, csak az APS-t. CapCut-ön is meg lehet csinálni egy animációt róla, meg hát igazából igen. És rám ragad, mindegy. Szóval hát igen, ezt a karakter most is mutatom nektek, hogy le tudjátok rajzolni. Hogyha meg megállítod a videót, és úgy rajzolod le, hogy könnyebb lesz. Vagy mondjuk oda tartod a lapot, nos, ez karakter. Nyilvánvalóan majd egy bemutató videót fogok nektek mutatni a karakteremről, viszont annyit kell arról tudni, hogy nem ízés lesz háttérképen, nem EPS-es, és a nevem most az lesz, hogy nézzétek, ilyen furán van oda írva. Tudjátok így. Úristen. Random szerencsétlenkedések jönnek most, srácok. Bocsis, kacok. Na, szóval. Skacok! Ott tartottunk, hogy Hé, most mit láttatok tőlem? Egy büdös borz vagyok. És amúgy ez tényleg igaz, mert ez egy borz. Mindegy. Ami majd barátnőm is fog jönni. Nem értitek, mint mondok, barátnőm jövő héten. Igen. Szóval hát igen, nem érdekes. Tudom, hogy a karmam alatt kosz is van, srácok. Tudom, csak mindig kinagyítom, hogy látszódjon. Úgyhogy valamennyire igen. És ki szoktam valamennyire nagyítani. Csak egy kicsikét most feljebb kell nagyítani, vagy kijebb, vagy hogy mondják így lejjebb, így, tudjátok, így lejjebb. Nézzétek, várjátok, megmutatom nektek. Nem így jó, nem így nem jó. Kicsikét a fényviszonyokat viszont lejjebb teszem, tudjátok, hogy olyan legyen, mint hogyha nem lenne fényes, tudjátok így. Nem jó, hogy jobb. Így jobb, gyerekek, ugye? Vagy egy kicsikét feljebb, azért így jobb. És így, tökéletes. Szóval így néz ki, mondjuk az eredeti nálam. Mindegy, addig is. Sziasztok! Örülök, hogyha végignéztétek a videót, nagyon örülök neki, főleg, hogyha Palatásodél végignézte ezt a videót, annak leginkább örülök. Nézd meg ezt a videót, Adél. Az a neved Messenger, hogy Palatásodél, igaz. Mindegy, nem érdekes. Szóval én nem mondom el, hogy mi a nevem. Én nem mondom el. Ezt nézzétek. Pupi. Hogy ez mi? Ez mi volt amúgy? Ez a fénylő rész. Igen. Bocs, csak 10%-on vagyok, ezért muszáj. Mindegy, hogyha van komment, írjátok meg kommentben, hogy szeretnétek-e fanartos videót, és jöjjetek meg, hogyha csináltatok nekem egy videót, rögtön rámegyek a profilatokra, és shortsot szeretnék, viszont sziasztok, örülök, hogy találkoztunk!